Na szóval. Hol van a drága jó Izabellánk? Still no caravan from the Dominion's perfumers yet then? Isabella. Milady, I come bearing gifts. Gifts? Whatever is the occasion. Ó, Star Ruby, hogy ezzel fizetjük ki. Oh my. Clive, you really have outdone yourself. Otto asked me to give it to you. To settle the hideaway's debt with the veil. And to compensate you for the time it took us to do so. You disappoint me, Clive. I thought you might finally be warming to me. Jó. Tell Otto he can keep his baubles. I tried to tell him as much the first time around. The man owes me nothing, nor does the hideaway. My contribution to the restoration effort was made freely and willingly. It was the least I could do. You once told me Sid did you a kindness. I'd like to do the same. Please, accept it. For my sake. And for Otto's. For all of us. For all you've done. It is rather fetching, isn't it? Very well. Otto is lucky to have you, Clive. I doubt anything could ever replace his son. But you and the others at the hideaway are the closest thing he has to family. Otto had a son. Na most már legalább ezt is megtudjuk. Ottónak volt egy fia. Yes. Sid told me Otto lost him when he was just a boy, and blamed himself for not being able to stop it. I don't know how it happened, whether there was anything he could have done, but it was clear that it weighed heavily on him. I didn't know. How could you have? I doubt anyone did. Besides Sid, I've never met a man more keen to bear his sorrows in stoic silence. An ill habit, given that both have always been surrounded by friends desperate to help them. I'm beginning to see that. Na. Lidért szerintem nincsen trükk, lehet, hogy tényleg én emlékszem rosszul, mert a tegnapi, mert ugye ott van, hogy összesen 4000. És akkor a tegnapi is benne van, meg a mai, tehát akkor most rakott először bele. Csak én emlékszem rosszul valamiért. Hoztam neked ajángét, hogy segítek, a nadrágomban van. Igen, itt a gomba, hol a gomba, ne ugrálj a nadrágomba. Hello? Milyen hülyén öltözöttek ezek a kurtizánok? Az a csőtoppos izé, ezt fú, sose értettem. Na, akkor egy tartozás ugye letudva. Itt most készülnek a háborúra. Akkor mehetünk innen ki. Wow. Kurva jól néz ki. Na, jó, megyünk innen. Gyere, Torgal, neked is még le kell vadásznunk a husimusit. Ami valahol itt lesz. Mindegy, jövünk ide, aztán szépen sorba kell elkezdjük pucolgatni őket. Witcherben jobbak a borbélyok, már elnézést kérnék itt. Jó, hát a Final Fantasy sosem erről szóltak, hogy most bemenjünk a kuplerájba, aztán elverjük az összes pénzünket egy nővel, vagy egy nőn, vagy egy nőt, vagy mi. Na, egyrészt ide be kell menni, másrészt mi van itt? A bone to pick. Akkor először, ez meg a payback. Ja, Mártát is ki kell fizetni, na várja. Az is leteremt engem, aztán kidumáljuk magunkat. Jaj, szeretgetik a csokobót. De cuki. Jaj. Kis tollas velociraptor.
Esküszöm, nem a bordélyok miatt nem jutott manai a felszerelésre. Ha-ha! Na, ebből látszik, hogy mennyivel jobban csináltam a GTA-ban. Miután a csajjal feltöltöttem a HP-t, utána kiszálltam és visszavettem tőle a pénzt. Hú, de az nagyon jó volt, a streambe toltam, amikor kiszállt a csaj, elmegy, éppen pofáztam, egyszer csak visszajött, visszaszállt a kocsiba és újra töltött, repetát kért. Clive, we weren't expecting you. I wasn't expecting to be here, but it seems we still owe you a considerable amount of coin for your help with our rebuilding efforts. And though I doubt it's what you were expecting, we were hoping you'd take this as payment. Na. Azt hiszem, hogy ott van egy kis lore a kővel kapcsolatban, csak eltüntetem a fészkemet. They have arrived the wishes to use the rubies to pay out 3 outstanding debts to Lady Caron, Marta és Marta's rest. Ilyen Isabel. Akkor voltak éppen Marta után már csak Lady Caront kell megkörnyékezni. Azt hiszem, hogy 5-en tartoztak neki. A star, Ruby? I can't accept this. It's worth at least twice what you owe me. More if you can find yourself the right buyer. Think of the difference as interest. Interest? If word got out I charged that much, no one would ever borrow from me again. Anyway, why are you the one here asking me about this? I'd have expected Otto. Bit much sending the Lord Marquis out to settle your debts, isn't it? The old goat working himself to death again? Something like that. Most days I think he's the only reason the hideaway's still standing. Same as always, eh? Back when the place was nothing but a twinkle in the eye of a recently retired Lord Commander, word is he was the first one Sid reached out to. Probably knew that without his strong arm and level head, the idea would never get off the ground. Sid may have been the face of the hideaway, but Otto's always been the backbone. And when Sid passed away, we were all worried that would be the end of it. That Otto would just give up. His death was hard on everyone. But it must have hit Otto hardest of all. But he didn't give up, did he? Quite the opposite, in fact. If I recall, he was the one who nominated you as Sid's replacement, and rallied the rest around you. I reckon what he saw in Sid, he saw in you too. And don't we all? Doesn't hurt that you're half as stubborn and twice as handsome, neither. That, and you keep good company. I suppose I do. Go will want to know the stones were delivered. If he's still with us. Kicsit kétkedve ugyan, de elfogadta a drága követ. Na akkor itt még van egy szörnyvadászatunk, vagy mi? Ugye, amik kell torgálnak, azt gyorsan megcsináljuk. Nem tudom, Final Fantasyhoz képest sehol egy körzővel rajzolt hatalmas begy, semmi rövid szoknya, bezzeg minden harmadik férfi karakter egy Adonis. Final Fantasy nem volt szexista szerintem soha. Jó, Tifánál egy kicsikét annó eltúlozták a begy méretet. De azért nem voltak waifuk a Final Fantasy-kban. A 8-ban ott volt Riona, meg Edena, vagy Edea? Nem tudom már, hogy hívták a egyik ellenséges mágus csajt. A 9-ben szerintem nem volt, mert ott ilyen nagyon gyerekesen, ilyen csibiszerűen voltak rajzolva a karakterek. Várja, mindjárt gondolok. A 10-ben volt. Az a varázsló csaj, az is eléggé böggyentett volt. 12-ben is volt waifu. Hát talán a 15-ben volt az első, hogy ezt egy kicsikét úgy visszavettek, mert ott tényleg nem volt emlékeim szerint. Mert a főszereplő csaj, ugye Noctisnak a menyasszonya, az a játékban egyrészt, basszeg, alig szerepelt. Ellentétben a filmmel. És hát nem volt egy ahúda nagy waifu. Na hol van az antilop? De mi a...
Na végre. Elder Antilop. Ott a cél. I doubt we'll find one bigger than that. You hungry, Kicsit Torvald? elkurtam. Hopp, valami fellökött. Elég harciasak ezek az antilopok. Össze kéne gyűjteni őket, várj, gyertek csak. Hányan vagytok? Mert csak azért, mert rányomnám a főnixet mindegyikre. Az igen. Oké. Majdnem jó volt. Nem esel le! Fenntartalak! Na, meghalsz előbb? Tiszta DMC. Megvan. Ez jó volt. Na, a következő szint, már van 2770 pont, azt most szét kéne osztogatni. Na, Torgal, lakmározzál. Will it be enough, I wonder? Jaj, örül a csontnak, de cuki. Leöltem 5 ilyen antilopot egy darab csontért. Which means we owe the lawsman our thanks. You're just a big puppy, aren't you? A very big puppy. You do know you can take that with you, Toggle. Lady Karen will be relieved to hear you got your appetite back. Come on, boy. Na, a kutyusnak a kis kedve az helyre lett hozva, na megszeretgetjük, mert megérdemli. Get it, boy. Micsoda? A Final Fantasy 15-ben ott van Cindy. Igazad van, Kriszalan, tényleg Cindy nem fog eszembe jutni a helynek a neve, de a garázsos csaj. Várjál őt, nem Sidnek? Nem, a Sid az öreg volt. De régen játszottam az öttel. Witcher ebből a waifu szempontból is előbb vagyon, lásd, Triss, Jennifer. Na jó, de hát ez erről szólt már a könyvekben is, na. De nem Torgának kéne leteríteni? Nem, itt a húsi a lényeg, tehát nem a vadászat, hanem a hús, meg a csont. Meg lehet kártyákat gyűjteni. Mi? A kártyákat lehetett régen a Final Fantasy-ben, és a 80 nagyon jó volt a kártyajáték, az kurva jó volt. Azt imádtam. Igen, de nekem nem nagyon tetszik a Gwen kártya, meg mások is rossznak vallották. Szerintem kártyák csak az első részben voltak. Mármint a Witcherben lehet. A 3-ban is van. Ja, Jennifer, nem igen, igazad van, elnézést, bocsánat. Na. Még egy szeretgetés belefér. You're right, boy. Jó. Vissza kéne... francokat. Itt már nincsen más, ugye? Nincs. Witcherben minden leterített csaj után kapsz kártyát, szerintem a 2. Ja, hogy olyan kártyát, igen, az megvan. Nem játszottam egyébként az első Witcherrel. A 3-at is csak kipróbáltam, és most, hogy nézem Sirakkának a játékát, mert úgy értem, hogy magát adja a Witchert, így valahogy egyre kevésbé van kedvem azt a játékot nyomni, nem tudom. Nekem a harcrendszer egy olyan ilyen nem tudom minek hat.
Nem tudom, valahogy úgy nem. A könyv nem is nagyon olyan, most tartok a harmadik könyvnél, és amúgy nagyon tetszik. Mi a könyvben nem kufircolgat Gerald senkivel? Most mi a Geraldért is kapok egyet? Az biztos antik. Igen, a demójával játszottam. Hát de nekem a 3 se tetszett, amikor kipróbáltam. Dehogy nem. Mármint mi dehogy nem. Mármint hogy a könyvekben is vattolgat Geralt. Az összes Witchernek borzalmas harcrendszere. Na, ennyi. Na, kell nagyon mászkálni, nem? Mert itt van. És mit csinálunk itt? Blacksmith Blues. Ja, itt van a kard. De akkor miért nem lobóékat kérdezzük meg, hogy hogy kell? Ja, egy gyűjtőnek lett eladva. Az első könyv úgy kezdődött, hogy egy csaj ölében meséli a dolgokat neki. Ó, itt a kocsmahol egy jót ittunk. Figyelj már! Abba hagytam. Hát a koreográfiád az lehetne kicsit bonyolultabb is. Csak leírta a kedves írónk, hogy Yennefer és Geralt egy kitömött unikornison igen, szerelmeskednek, és ettől összedől csóró kitömött paci. Azért ilyen keszekusza már. Mi a keszekusza már megint? Ez milyen már egy Final Fantasy-ban, hogy nincsen szabad szobát? Erről szóltak a Final Fantasy-k, hogy kimész a terepre, ölöd a szörnyeket, fejlődsz, minden, aztán amikor elfogyott a HP-d, meg minden, nem feltétlenül kell, vagy nem is a HP-d, a manád, akkor nem az, hogy felnyomod egy ítőrrel, nem. Szépen eljössz, alszol, mert annyi pénzt már bőven összeszedtél, hogy tudjál egyet aludni. Now, Dusan, I know you're king, but do you have to use the good salt? Leave some for the rest of us. Sorry, master. I'll go and get some more later. Na itt a mester és tanítványa. És figyelj, közben ott hátul csicskáztatják a hordozót. Hát csóri csaj ott melegíti a kemencét. Úgy vágjalak le titeket. Oh. Rabszolgatartás mesterfokon, én meg rohadt rossz fele megyek. Jó, hogy meg kell keresni. Azért keszeg kusza, mert Geralt úgy meséli, hogy eszébe jut. Back again, are you? Any more trouble and you'll be barred? Here, you. Listen, I've got this theory. The Fallen. I don't think they all. Csak kicsit gyorsabban, öcsém. Some of them are still living among us. You could be one of them. I could be one of them. The Fallen, a bukottak. Ezek lennének, vagy az... Én már azon is gondolkodtam egyébként, az se volna egy rossz elmélet, hogy Ultima, meg az összes csicskája, azok voltak éppen egy másik bolygóról jött lények, akik a meteoritól csapódtak bele valamikor a bolygóba. Na. Csak jó fele megyek. Calm yourself, Lord Ignac, I beg of you, before you do yourself a mischief. Pardon the intrusion, but... Out! Get out! I paid for these rooms so I wouldn't be disturbed. Leave me be! Please, allow me to apologize. His lordship is going through a difficult time, and he's never been fond of guests arriving unannounced. Radim! Get rid of the filthy oaf this instant! Very good, Lord Ignac. Jézusom, ez az Ignác, ez mekkora egy Would you mind stepping outside for a moment? I'm sorry if I've caused you any trouble. That? No, no, no.
That's just how his lordship is. Though the morning's events have left him somewhat fractious. He has been dispossessed of his luggage, you see. The thieves also made away with a considerable amount of coin. Coin the innkeeper will soon be keen to collect. I don't suppose a certain blade was among the stolen items. A single-edged sword. It was purchased from a merchant friend of mine. Ah, you know Lady Karen? Yes, I'm afraid it was. Then I'll retrieve Lord Ignac's luggage. But I have one condition. You have but to state it. You are welcome to anything that is within my power to grant. I want an audience with Lord Ignac. A few minutes should be enough. Then I'll be on my way. A condition I would be a fool to refuse. Of course, you shall have your audience. I don't suppose you saw where the thieves went. I did not, no. Though some discreet inquiries made on his lordship's behalf mean that I know where you might find them. The bandit's bed. Every ill-gotten coin in Dalamal is said to pass through that disreputable corner of the Valcroy. And that's where I'm heading. I shall speak to Lord Ignac in your absence, and arrange for an audience upon your triumphant return. That will be very kind of you. Farewell, and best of luck. Most meg banditákat kell üldözni, hogy megtudjuk a kart hol van, vazzeg. Ó, banyek! Na jó, hát ezt gyors utazással... Ne? Tök mindegy, hogy merről megyünk. Ezt még megcsináljuk, és akkor ott lesz vége szerintem. Vagy... De igen, ezt még megcsináljuk. Meteorit azért mondta a kínai nagyjuk. Egyébként nem mondasz hülyeséget, Antik. Lehet, nagyon lehet. Mert én már több ilyen idézőjelesen összelöpkodott szálat én már úgy kivettem más Final Fantasy-ből, és ugye a Final Fantasy 7-ben is volt egy lény, aki ugye központi szerepet játszott a történetben. És ő is egy meteorittal jött, hogy elpusztítsa a világot, de jöttek a hősök és megállították. Hát aztán annak a tetemét megtalálták, elkezdtek rajta kísérletezni, és bla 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 bla. Itt is simán lehet, hogy ultimáljék egy másik bolygóról jöttek, és ki akarják írtani az emberiséget, meg mindent, hogy egy új világot teremtsenek, mert erről már volt szó. Micsoda, a könyvek bejöttek nekem... A könyvek nekem jobban bejöttek, mint maga a sorozat. Hát én a könyvet nem olvastam, a sorozatot, az első évadot láttam, és úgy köszöntem szépen, többet nem kértem belőle. A sorozatot egy hete nézem kb. És csak Henry Cavill miatt kapott nálam jó értékelést, a többi színész nem jól választották szerintem. Hát ami nekem úgy fájt, én nem ismertem az eredetit, de hogy fogalmazott Vum? A Niflheimi katonáknak a páncélja, az a uránnal dúsított lajhárszőr hányadék, az zseniál. A díszlettervezőt, vagy nem díszlettervezőt, a jelmeztervezőt azt ki kellett volna tüntetni, de inkább elásni. Ajjaj. Jaj, ott bajok lesznek. Az sem kizárt egyébként. Amit mondasz, kopaszkutya, hogy egy rohadt nagy sárkány fején vagy a hátán létezik ez a világ. Várjál, csicskákat. Na, nem máguskodunk itten. Oké, ne őt. Na nézzük, miből vagy. Már a fele már meg is van. Jó, mindjárt meg lesz törve. De lehet, hogy én is.
Na jó van már. I needed that. Oké. Na nézzük, itt alkottunk. Hú, majdnem 30 000. Bázzek, hát ezt nem hiszem el. Oké, fele megint megvan. Gyerünk, gyerünk, gyerünk. Mi van, még nem tért vissza? Ja. Oké. Meg is van. És hogy így emberekkel mi lesz? Ők a háttérhatalom. Hú, egyre jobbak az elméletek. Ja. Visszaszereztük a cumót. This must be Ignac's luggage. Nothing seems to be damaged. All right. Let's get it back to Dalamel. Ez nem reális harc, mert amikor a csapost verik, a fél falu megy neki segíteni mindig. Hiányzik Jill a harcokból. Voltam csapos. What should I call you, my good man? Wyvern. Glad to make your acquaintance. A formidable name indeed. Ó, és Wyvernként mutatkozott be. I appear to be in your debt. A régi nevén. Redeem here tells me you wished Amit for még a an birodalom audience. adott neki. Vagy ott Is that használta. all? A few moments of your time should suffice, yes. You're a peculiar fellow, Wyvern. All right, speak. Master Wyvern was wondering if you could tell him about a certain single-edged sword you recently acquired. Oh, a true work of art, that one. Karen drove me hard on the price, but I would have sold her Radim here to get my hands on that sword. It was made in the Outer Isles, far beyond the Twins, and is used exclusively by the practitioners of a unique school of swordsmanship. They believe no combat should ever exceed a single strike and hone their blades to such perfection that none ever does. Each sword is made for that one perfect stroke, and for that stroke only. They crack upon a second blow. There's a brutal sort of beauty to it, really. But how do they hone such an edge? Fine question. Why, they use a whetstone, of course. Whetstones, rather. A whole array of them, ranging from the coarse to the fine. 10,000 licks with the sharpening stone, then 10,000 more. But it is the final stone which lends the blade its legendary sharpness. A mineral quite foreign to this great realm of ours. And that is the key. The secret ingredient. Na megvan a titkos hozzávaló. Wyvern, it occurs to me that my little lecture is hardly equal to services rendered. Take this, together with my regards. The very stone of which I spoke. Ó, a fenőkövet odaadta. Igen, nem. Ebből az anyagból csinálták a kardot. Pardon the intrusion, my lordship. However, it is long past time we prepared ourselves to depart. So it is. I am locked in bitter competition with a rival collector of curiosities. I am one step ahead of the unscrupulous scoundrel, but he is hard at my heels. Nem antik. There are many other collectors out there. Velük harcol, de ellenük. Too many to count. Vagy várjál? But only one do I consider my nemesis. Lord Byron Rosfield. And is a perennial thorn in my side. Oh. I can imagine.
Farewell, Wyvern, may our paths cross again. Bácsikánknak az egyik ellensége. I think his lordship is rather taken with you, Master Wyvern. Thank you again for your assistance. Coming, my lordship. I'll be right there. Na figyelj, már van itt valami cinema. Vagy csak az, hogy kijöttünk? Uncle Byron to find such an interesting rival. Now, let's see what Blackthorn makes of this whetstone, shall we? Nézzük, nedves kőből milyen kardot lehet kovácsolni, de ezt most már tényleg itt hagyjuk. Szerintem itt mentem el, és akkor itt fogom folytatni szerdán.